Szép jó reggelt kívánok! Augusztus 4-e vasárnap van. Tegnap este bemutatott helyen ébredtem. Már voltam fönt, leszettem a ponyvát, hogy egy kicsit szellőzzön a bivakzsák is. Jó sok vizet fölfogott a ponyva. Visszabújtam kicsit lustálkodni. Ma szép napos idő van, legalábbis egyenlőre, illetve hát hallom, hogy fúj a szél, de ez egy jó védett hely itt. Szóval tölteni remélhetőleg fogok tudni, illetve valamennyi ruhát szárítani is. Hát lássuk, milyen lesz ez a mai nap. És egy kis lejtő. Úgy tűnik, hogy utam legmagasabb pontján áthaladtam, mert hogy ma reggeli indulásra 575 métert mutat, és azt mutatja, hogy innen már csak lefele lesz, tehát ugye az is lejjebb volt, mint a határ, tehát akkor az lehetett a csúcs, a hágó. Na hát akkor azért lesz még előttem mászás, az biztos. Remélem nem tévedésből gondolom úgy, hogy túl vagyok rajta. Mindegy, ha így van, akkor is közel van már a csúcs, aztán utána csak lefelé pár kisebb csúcs, aztán gurulás a tengerig, bár lesz pár domb. Mennek ki a tehenek a legelőre. Ott az úton is van. Meg ott a út mellett is. Na szóval itt vannak a tehénkék. Beléptem a Nemzeti Parkba, a Magurszki Nemzeti Parkba. És ezen az úton elvileg más nem jöhet, csak biciklis, meg kivétel, ki tudja, mert lengyelül volt írva. Tudom, az a 575 méteres csúcs hogy volt jelölve, mert most vagyok 600 méteren, a Navi szerint is. Az útvonal rögzítés szerint meg már valami 640-en lehetek. Ez valami turista menedék lehet. Na ez az igazi csend. És még térerő sincs. Azért erre van turista biciklis infrastruktúra is. Ennél a beállónál biciklitartó is van. Meg be lehet húzódni rossz idő esetén. Ez már a második a pár kilométer alatt. Nem haladok gyorsan a emelkedők miatt, és már voltam 650 méteren is. Szóval az az 575 méteres csak ámítás volt, és egy sporttárs szembe. És még egy bringás. Eddig erre nagyon jó az út, és elég hosszú egyenes lejtők vannak, csak vagy talán pont ezért néhol fekvőrendőrrel van megtörve a lendület. Mondjuk az szívás volt, amikor pont a völgybe volt a fekvőrendőr, aztán utána lendület nélkül kellett mászni. Tehát ez van, néha egy kicsit le lehet lassítani. Reggeli párát szárítja föl a nap, nem tudom mennyire látszik itt néhol ezek a gőzgomolyagok. Ott előttem
meg aztán pláne. Gondolom mostanára sütött be ide a nap. És még mindig száll föl a pára. Búcsú a Nemzeti Parktól, legalábbis itt volt a tábla, hogy kiértem belőle. Egy öreg vashíd. A Viszloka duzzasztója. És a másik oldal. Előbb húztam kicsit a küllőkön, illetve próbáltam rájönni, miért zenél a bal első kerék. Nem sokra jutottam, de a küllők már tuti nem lazák. Még ha volt is. Lehet a fék. Hát érdekes módon, ha kicsit húzom, akkor nem csinálja. De ha üresen megpörgetem a kereket, akkor se adja ezt a hangot. Megint 7%-os emelkedő. Megint jön egy csúcs, de kisebb, mint az előző. Ja, és hát amíg szerelgettem, egy jó tét lélek megint oda jött hozzám, hogy kell segítség. Gyerekkel jöttek ki drónozni, vagy valami ilyesmi lehetett. Lelkesen búcsúztak tőlem, mikor indultam. És megint Nemzeti Park. Itt vagyok a mai második hágónál. 540 méter. 7%-os emelkedőn kellett mászni. És hát 7%-os lejtőt ír. Tehát most legalább gurulok kicsit. Szóval itt egy tömegsír van, 1250 zsidó 1942-ben haltak meg ugye a Hitler kegyetlenkedései miatt. Majd le kell fordítani Google Translate-tel, hogy mit ír pontosan a tábla. Na hát ez egy jó gurulás, csak vigyázni kell, mert idővel szar lesz az út, kátyús, meg ilyesmi. Itt előttem is látszik, szóval vissza kell fogni a cangát. Azért a versenybringások úgy elhúztak mellettem, hogy csak na. Gondolom ők azért már ismerik itt a járást. És a kilátás az gyönyörű. Azért az ilyen látványért megéri fölmászni, még ha kínlódás is. Megint keresztezem Viszlokát, vagy Visztoka, franc se tudja, hogy kell mondani. Jó sok bringás volt erre, már ilyen versenybringás. Készül a reggelim. Kidurrant a zsembe. Ugye kifli. Na. Gázló átkelés. Bár ott van egy gyaloghíd, azon is át lehetett volna menni, de hát ez így izgalmasabb, ugye. Ott pecázik egy bácsi.
Kis autentikus faházak. A látkép gyönyörű, egy kicsit csalódott vagyok. Bementem itt az előbb egy temetőbe, de csak kerekes kútba volt víz, és nem iható rá volt írva, így nem mertem belőle venni. Hát, majd valahol kell vizet szerezni. Elvitt a Navi megint valami kavicsos útra, de az egyik háznál voltak, éppen beszélgettek kint. Megkérdeztem, kaphatok-e egy kis vizet? Hát kaptam vizet is, kaptam sütit is, egy kicsit beszélgettünk, aztán jövök tovább. A beszélgetés nem volt túl gördülékeny, mert egy fiatal srác beszélt valamennyire angolul, tolmácsolt. Hát ennyi. Megint olyan érzésem van, hogy végtelen mászás, amit csinálok. Azért főúton nincsenek ilyen komoly emelkedők, hát ott meg az autók zavarók. Hát valamit valami. Talán már nem mászok nagyon följebb. Folyamatosan cserélgetem a fejfedőt. Lejtőn fölveszem a biciklis sisakot. Bár ne pereceljek, de azért biztos, ami biztos. De hát fölfelé úgy beleizzadok, hogy folyik mindenhol a víz rólam, olyankor fölteszem a surda sisakot, surda sapkát, ami rájöttem, hogy nem is annyira baj, hogy két rétegű és kifordítható, mert hogyha átizzadom a belsejét, kifordítom, és akkor a száraz fele kerül a fejemre, a nedves meghűti a külsejét, és nem annyira izzadok bele. Amikor árnyékba megyek húzamosabb ideig, akkor meg semmi nincs a fejemen, akkor az ölembe veszem a surda sapkát is. Fú. Ma elvileg nincs olyan meleg, de azért meleg van. Majdnem fölborult a biciklivel, annyira nézett. Ez annyira meredek emelkedő lesz, hogy ki sem merték írni a százalékot, úgy tűnik. Lassan egy 7 kilométeres gurulás végén vagyok. Itt már egy kicsit lehet tekerni, és az elején inkább fékezni kellett, mert őrült tempóba jöttem, 9%-os volt a lejtő. Jó kis faház. Szóval nem az első, nem a második faház. Itt az út mindkét oldalán van, de még az előző előtt is volt, csak nem vettem föl. 14%-os emelkedő mögöttem, hát azért nagy nehezen fölmásztam. Kiértem a hegyekből, egyből haladósabb a dolog. Túl vagyok a 110. kilométeren, de már 6 óra körül van, tehát olyan hudesokat nem fogok menni. Ide jött hozzám a fickó, kérdezte honnan, hová jövök, meg mondta, hogy integettek az autóból. Elhagytam Kolbuszova városát, és hát fél 7 körül van, elkezdett kicsit esteledni. Na szóval ilyen kis sheltert építettem az éjszakára, mivel hogy eső várható. A mai nap
kicsit több mint 130 kilométert mentem, amit nem gondoltam, hogy sikerülni fog, mivel hogy a hegyek ott voltak az elején. De azért csak sikerült ennyit jönni. Na hát elteszem magam éjszakára egy rövid tisztálkodás után a holnapi viszontlátásra.